Videóm címe: Nem félek a haláltól. Én attól félek, hogy a meghaláskor meg kell tapasztalnom a fulladás érzését. A haldoklás közben jelentkező fulladás érzetét a hozzáértő orvosi és palliatív gondozás eredményesen tudja mérsékelni vagy teljesen megszüntetni. Ez a félelem érthető, de a korszerű gyógyászatnak pontos eszközei vannak arra, hogy a légzési nehézségeket és a szorongást enyhítse. Vége.